60 éves korában is, kemény kiállásával, szűkszavúságával, acélosságával, húsba, vérbe, izmokba öntött megtestesülése volt a magyar kardnak és az igazi magyar kardvívásnak. ...1939. január 28-án ezrek kísérték utolsó útjára Borsodi László magyar királyi őrnagy katonavívó mestert, a modern magyar kardvívás megalkotóját a budapesti Farkasréti temetőben. A hazai sporttársadalom tagjai, köztük barátai és tanítványai megtörten álltak néhai mesterük ravatalánál, aki páratlan örökséget hagyott maga mögött. Olimpiai világ, Európa és magyar kardvívó bajnokok egész sorát nevelte, emlékezetét mégis hosszú évtizedekre feledésbe taszította a II. Világháborút követő kommunista államberendezkedés. Ki volt Borsodi László őrnagy? Ki volt az ember a vívó maszk mögött? Borsodi László 1878-ban a Pest megyei Farmoson született, egy elszegényedett több gyermekes családban. Miután maradék vagyonukat is elárverezték, a család Budapestre költözött. A fiatal Borsodi László 1895-ben ismerkedett meg a vívás alapjaival. Első mestere Kodás Béla volt, akinek köszönhetően már abban az évben nagy tehetségként emlegették a nevét a Váci Vívó Akadémián. Az 1890-es években az olasz vívás megkezdte hódító útját, és a monarchián belül is minden lehetséges módon annak elterjesztésére törekedett. 1896-ban ünnepelték Magyarország 1000 éves fennállásának évfordulóját. A milleniumi ünnepségek keretében megrendezett nemzetközi vívóverseny a fiatal Borsodira is nagy hatással volt. A versenyen tapasztalt erős olasz lobby viszont mély nyomot hagyott a lelkében. A verseny hamarosan megnyitotta az olasz mesterek előtt a magyar vívótermek kapuit, így a magyar vívás fokozatosan háttérbe szorult. Borsodi azonban töretlenül folytatta vívó tanulmányait. Olyan kiváló mesterektől tanulhatott, mint Giraldino Virginio, Rákosi Gyula vagy Robelli Jenő. Ebben az időben fiatal joghallgatóként vívta élete első párbaját. Párbajok azok egy olyan becsületbeli ügyek voltak, ahol a magyar a saját életénél többre tartotta a becsületet. Ez az akkori 19. század közepés második felé magyar társadalom férfi tagja jellemző volt, hogy bármi áron, ha megsértették a becsületét, és a bíbó megsértette Borsodi becsületét, akkor az elégtételt vett. Miután a párbaj miatt kicsapták a jogi egyetemről, Borsodi Lászlót a Magyar Királyi Gyulai II. Honvéd gyalogezredhez sorozták be, ahonnan mint kiváló vívót a Bécsújhelyi Katonai Akadémián működő katonai vívó és tornatanári kurzusra vezényelték. Amikor ő bevonul katonának, gyorsan halad fölfelé a ranglétán, őrvezető, tizedes, szakaszvezető, és gyakorlatilag 2 éven belül már egy címzetes őrmesteri rendfokozatot ér el, mint katona. Ugyanakkor a vívó tanfolyamokon és azon a vívó tanfolyamon, ami először Jászberényben, majd Bécsújhelyen megkapja azokat a kellő oktatási elemeket, amelynek útján elindulhat a speciálisan katonai vívás adta területen, és nyilván ezen a vonalon teljesedett ki az ő tevékenysége. Bécsújhelyi évei alatt a fiatal Borsodit egy alkalommal tűzoltó gyakorlatra vezényelték. A tűzoltó csákókat kiosztó szertáros Borsodinak osztrák sasos csákót adott, míg másoknak olyan jutott, amelyen a korona volt. Borsodi ez ellen tiltakozott, majd miután tiltakozása nem vezetett eredményre, a sasos csákót mérgében odaverte a tűzoltókocsihoz. Kihallgatásán az alábbit mondta: megbántam, amit tettem,
De nekem adjanak szentkoronás csákót, nem sasosat. Én magyar vagyok. Az itt töltött évek meghatározták egész későbbi pályafutását, hiszen itt ismerkedett meg a korszak egyik legnagyobb vívómesterével, Neralics Milánnal, aki hamarosan felismerte tehetségét és segédmesterévé nevezte ki. Borsodi 1904-ben újra visszatért Bécsújhelyre, ahol eddigi ismereteit egy speciális kurzussal egészítette ki. A kurzuson Richard Verdeber, a későbbi olimpiai ezüstérmes osztrák tőr- és kardvívó katonatiszt vette pártfogásába. Azon kevés magyar katona közé tartozott, aki kiváló minősítést kap, sőt 1905. decemberében József főherceg, aki maga is szenvedélyes híva volt a vívósportnak, Borsodi Lászlót kisfia József Ferenc főherceg vívómesterévé nevezte ki. Akkori világban a tiszt és az altiszt két külön kurzuson vett részt, és szigorúan elkülönítették őket, és Borsodi ugye a szegénysége révén altisztként került be Villámostatra. Ő nem vívómesteri oklevelet kapott, mint a tisztek, akik ezt elvégezték, hanem segédvívómesterit. Így kerül vissza a Ludovika Akadémia vívómesteri állományába, ahol a tornaterem felelőse lesz, az étterem felelőse lesz, és egyéb mindenféle feladattal bízzák meg, de olyan teljesítményt mutat, mint segédvívómester, Leszák Károly fővívómester beosztottjaként, hogy folyamatosan szépen halad előre, és egyre több és komolyabb feladattal bízzák meg. A Magyar Atlétikai Klub vívóestjén bemutatott fantasztikus vívásáról a Nemzeti Sport így írt. Borsodi azok közé a mestereink közé tartozik, akiknek megvan a ráteremettségük arra, hogy észszerű és szorgalmas tréninggel virtuózzá képezzék ki magukat. Alig ha tévedünk, ha megjósoljuk, hogy Borsodi 1-2 év alatt a legelső és legkeresettebb magyar mesterek egyike lesz. Perfekt vívása, hatalmas elméleti tudása és rokonszenves egyénisége a legszebb jövőt biztosítják neki. A segédoktató az ő akkori őrmesteri rendfokozatának megfelelő tevékenységet takar, ami gyakorlatilag Ludovikára bekerülve az akadémikusoknak a testnevelés oktatását, vívás oktatását takarja, de ahogy megy előre az idő, ugye ő is oktatóként funkcionál, majd pedig vívómester lesz. A vívómester először másodosztályú, majd néhány év múlva első osztályú vívómester. Ez egyébként katonai rendfokozatot is takar, tehát a vívómester az hadnagy, megfelelője, az első osztályú vívómester az főhadnagy. Később pedig fővívómesterré nevezik ki, szintén még a Ludovika Akadémián, ez pedig a századosi rendfokozatot takarja. A katonavívók megmérettetésére kiváló alkalomnak bizonyult a császári és királyi közös hadügyminisztérium által meghirdetett hadseregvívó verseny, amely 1899-ben indult útjára. A magyar vívók a kezdetektől jeleskedtek a páston, köztük Borsodi László is, akinek a nevét a korabeli sajtó akkoriban már büszkén emlegeti. 1902 és 1914 között tőr- és kardfegyvernemben gyakorlatilag a Bécsben és Budapesten megrendezett összes hadseregversenyt megnyerte. Mindössze egyszer szorult a második helyre, aminek az okát a Nemzeti Sport így indokolja. Egyébként azt hisszük, Borsodi túl sokat tanít és dolgozik. Ez az oka az ismertnél bágyattabb vívásainak. Az 1906-os országos hadseregvívó versenyen Borsodi László a döntőbe verekedte be magát, amely a monarchia hadseregében egy magyar tisztnek nem volt egyszerű feladat. A tőrversenyt fölényesen megnyerte, majd a fegyvernem döntőjében olyan teljesítményt nyújtott, hogy a nézők felállva tapsoltak. A jelenlévő Ferenc József császár pedig megbabonázva nézte végig a parádés asszókat. Egy hét múlva a Ludovika Akadémia parancsnoka a teljes állomány előtt felolvasta a császár parancsát, amelyben Borsodi Lászlót másodosztályú vívómesterré nevezték ki. Így nyűgözte le félelmetes vívó tudásával magát a császárt Borsodi László. Itt már látszik, hogy ő az egész életét a katonai pályafutásra, illetve a vívással való foglalkozással, egyrészt a versenyzésre, másrészt pedig a vívóknak a pallérozására tette fel. Ebben a környezetben a Magyar Királyi Honvéd Ludovika Akadémián egy nagyon jó környezetet talál maga számára, el is ismerik őt, ahogy böngészi az ember a visszaemlékezéseket, illetve az ő iratanyagában megtalálható
elöljárói jellemzéseket, nagyon-nagyon érdekes jellemzéseket kap, de egyben összecsengnek ezek a jellemzések, mindegyik alátámasztja, hogy szakmailag kifogástalan, amit nyújt, tehát amit katonailag és a vívósportban tudni kell, azt ő tudja, és nagyon fontos, hogy át is tudja adni. Borsodi nagy odaadással nevelte a tisztjelölteket, tanítványai feltétel nélkül szerették, előjárói pedig évről évre kiválóra értékelték szakmai, emberi és pedagógiai tevékenységét. Így emlékezett Borsodira Batta Lajos tábornok, a Ludovika Akadémia parancsnoka. Az akadémiai tanfolyam hallgatóinál a szaporodott nagy létszám dacára Borsodi a tanóráin kívül is folyton foglalkozott az akadémisták és a hallgatók versengésének megteremtésén. Sikerült neki a sportok terén tanítványaival oly rekordot teremteni, amelyet az országban még egy sportegylet sem volt képes felmutatni. ...1914-ben kitört az első világháború. Borsodi László önként jelentkezett harctéri szolgálatra, századparancsnokként személyes példaadással és bátorsággal járt beosztottjai előtt. Az emberi élet elértéktelenedése azonban mély nyomot hagyott a lelkében, a mértéktelen pusztítás, majd az azt követő hazai események idegileg megviselték. A keleten folyó hadműveletek befejezése után Borsodi visszatért a Ludovika Akadémia kötelékébe, majd a Tanácsköztársaság bukása után részt vett a vörös rémuralom politikai megbízottainak letartóztatásában is. A háború a sportéletet is negatívan érintette, gyakorlatilag megszűnt a vívómesterképzés. A vesztes háborút követően 1920-ban a hadügyminisztérium felállította a Magyar Királyi Honvéd vívó és testnevelő tanfolyamot, amelynek célja az okleveles katonai sporttanárok képzése és továbbképzése volt, azonban ezt a trianoni diktátum feloszlatta. Három esztendőt kellett várni, hogy 1925-ben újra levegőhöz jusson a magyar kardvívás. Ekkor állították fel a Magyar Királyi Sportoktatói Tanfolyamot, ahol Borsodi László már fővívómesterként oktatott. Az itt tanító kiváló tisztek célja az volt, hogy visszaállítsák a magyar kard fényét. Tették ezt sokszor nem megfelelő környezetben, szűkös és hiányosan felszerelt helyiségekben. Áthelyezéséről így tudósít a Sporthírlap. Nehéz szívvel vált meg a Ludovika Borsodi László fővívó mesterétől, aki 25 évig volt oktatója a vívásnak, és ez alatt hervadhatatlan érdemeket szerzett a ludovikás vívók nevelése körül. A sportban is, a katonasportban is új alapokat helyeznek le, és létrehozzák a sportoktatói tanfolyamot, amelyre őt is meghívják. A továbbiakban már nem a Ludovika Akadémián szolgál, hanem 1920-as évek közepén átkerül most már ennek a tanfolyamnak méghozzá egy elég jelentős beosztására, ahol később majd ugye aligazgatóként folytatja a pályafutását. Ez már egy őrnagyi rendfokozatnak felel meg, és természetesen a továbbiakban ugyanúgy, ahogy eddig katonai körökben folytatja a vívás oktatását. Tanítványok százai kerültek ki a kezei közül, akik a későbbiekben bajnokok tucatjait juttatták el a sportvilág csúcsára. Tették mindezt olyan évtizedekben, amikor az első világháború vesztes országai a versenyeken is csak hátrányból indulhattak, ha indulhattak egyáltalán. Azonban Borsodi vezetésével a magyar kard ismét hódító útjára indult Európa szerte. Amellett, hogy a hazai vívásoktatási tematikát szinte mindenhol szerették volna lemásolni, angol és holland tisztek tucatjai kérelmezték minisztériumaiknál, hogy részt vehessenek a magyar vívómesterképzésben. Éppen tegnap érkezett meg a holland de Jong kapitánynak, a kitűnő vívónak a levele, amelyben hivatalosan azt kéri,
hogy az új tanfolyamon holland tisztek is részt vehessenek. Magánúton az angol hadsereg vezetősége is érdeklődött a vívó tanfolyam iránt, és részvételükről a legközelebbi napokban dönt a honvédelmi miniszter. Trianon után a magyar vívók azért nem voltak szívesen látott vendégek a nyugat-európai versenyeken, és ahol lehetett, a zsűri úgy lejtett a nyugatiaknak, hogy az már tényleg a szemtelenség határát súrolta, és még így sem tudták ezeket a magyar vívókat legyőzni, még így sem tudták ezeket a magyar katonavívókat megverni, és ahogy a sportoktatói tanfolyamra ugye létrejött ez az épületegyüttes, és létrejött ez a fantasztikus borsodi rendszer, a borsodi mester vezetésével, holland, francia, finn, svéd, dán, belga tisztek tömegei jelentkeztek, hogy szeretnék ezt tanulni. ...1925-ben a belgiumi Ostendében megrendezett vívó világbajnokságon a magyar vívók a kontinens legjobbjaival mérték össze pengéiket. A Honvédelmi Minisztérium ezúttal is tanújelét adta a vívósport iránt érzett szeretetének, és az egy tiszti vívón kívül a honvédelmi tárca terhére a katonai vívómesterek közül Borsodi László fővívómestert küldték tanulmányútra Ostendébe. A magyar vívók nem okoztak csalódást, hiszen a rossz rendezés és a pártoskodó zsűri ellenére Rádi József őrnagy hadgyőzelemmel a dobogó legfelső fokára léphetett. A döntő után megrendezett díszakadémián Borsodi László fővívómester és Garai János Európa-bajnok vívó mutatta be a magyar vívóművészet minden szépségét, a közönség szűnni nem akaró tapsa közepette. Díszakadémiára, amit a belgák szerveztek, hát tulajdonképpen az akkori belga társadalmi élet krémje, az arisztokrácia legfelsőbb szintje is nagy létszámmal megjelent, ezért a szervezők szerettek volna kitenni magukért egy olyan bemutatóval, ahol a bajnokkal, Garaival valaki hajlandó egy bemutató asszót vívni. Több ezer belga frankot lobogtattak, hogy a különböző francia, belga, holland mestereket, olasz mestereket rávegyék arra, hogy valaki a magyar bajnokkal vívjon, de senki nem volt erre hajlandók. Így aztán egy tolmács segítségével azt kérték Borsoditól, hogy akkor ő, mint magyar vívómester, vívjon ő Garaival, az új bajnokkal. Borsodi erre hajlandónak is mutatkozott, és azt mondta, hogy természetesen egy bemutató asszót nagyon szívesen vív az új bajnokkal. Ezt követően a több ezer belga frankot letették elé, hogy akkor a tiszteletdíj, hiszen egy olasz, egy francia, egy belga, egy holland mester ennyit kér egy bemutatóért. Borsodi visszatolta a pénzt, az én érzésem szerint nem volt 100 belga frank a zsebébe, de önérzetesen azt mondta, hogy neki nagyon nagy megtiszteltetés, hogyha a magyar kardiskolát, amit tulajdonképpen ő hozott létre, bemutathatja a belgáknak, ezért ő nem kér tiszteletdíjat. A belga szervezők fejcsóválva, kezüket széttárva elmentek, majd újra visszamentek, újra próbálkozták. Ők maguk sem értették azt, hogy ez a szegény magyar miért utasítja vissza a pénzt. És amikor már egyre kínosabbá kezdett válni ez az egész ügy, akkor mondta Borsodi, hogy ha már minden áron akarnak neki adni valamit, akkor ő egy szerény, díszítés nélküli kis ezüst cigarettatárcával beéri, hogy emlékül ezt magával vigye haza Magyarországra. ...1924-ben a lengyel nemzeti kardvívó válogatott szinte eredménytelenül tért vissza a párizsi olimpiáról, ezért 1928-tól a magyar vívókhoz kerestek kapcsolatot. Kazimierz Laskowski őrnagy, lengyel vívó így emlékezett erről. A magyar kardvívásnál első látásra értelmetlen, feleslegesnek tűnő mozdulatokat végeztek lábbal, testtel és karddal. Pedig ezek a mozdulatok megkönnyítik a vívónak ellenfele felderítését, és eredményesen akadályozzák az ellenfél felderítő mozdulatait. Ennek az új, már tisztán magyar kardvívó iskolának a mestere Borsodi László, aki sok éve tanítja a vívást a magyar kardvívó iskolákban. Miután megint Magyarországra látogattam, mélyebb betekintést nyerhettem Borsodi kardiskolájának tanítási rendszerébe, aki a legjobb mester Magyarországon. Meg is lett az eredménye a közös munkánknak, hiszen az 1928-as Amsterdami olimpián a lengyelek a semmiből a bronzérmet nyerték meg, ahogy az 1932-es Los Angeles-i olimpián is. Csak a magyarok és az olaszok tudták őket legyőzni. ...1927-ben a holland állam a Magyar Királyi Sportoktatói Tanfolyamhoz hasonló szervezet felállításához kérte Borsodi segítségét. A magyar mester készséggel elfogadta a meghívást, majd 1927 nyarán elutazott Hollandiába, ahol a holland katonatiszteknek a magyar kardvívást oktatta.
Ez idő alatt rendezték Hágában a kardvívó Európa-bajnokságot, ahová természetesen ő is ellátogatott. A rendezvény végén ismételten felkérték egy bemutató megtartására, aminek Borsodi eleget tett. A magyar mester utolérhetetlen vívó művészetét látva a holland herceg, a kormány tagjai, a holland hadsereg főparancsnoka, a jelenlévő külföldi nagykövetek hosszú perceken át tapsoltak. ...1932-ben létrejött a Magyar Királyi Honvéd Toldy Miklós Sporttanár és Vívó Mesterképző Intézet, amely hamarosan Európa legmodernebb és legjobban felszerelt katonai testnevelő intézetévé nőtte ki magát. Itt végre méltó otthonra lelt a katonai vívásoktatás is. A korszak legjobb sportági bajnokait és szakembereit tömörítő tanári karban természetesen ott volt Borsodi László is, aki napi 4 órában kardvívást oktatott. Az edzések szigorú pontosságban és katonás rendben zajlottak. Az 1930-as évek elején enyhült a civil bírák túlnyomó többsége a Vívószövetség versenybírái között, de katonai és civil vívók közti ellentétek jegyében a bírók rendszeresen lepontozták a katonavívók asszóit. Hosszas küzdelem után néhány katonatiszt is bekerült a vívók közé, akik természetesen egyenruháikban jelentek meg a versenyeken. Egyik alkalommal az egyik civil bíró megkérdezte Jekelfalusi Piller György századost, ugyan miért ragaszkodnak az egyenruha viseléséhez, még zsűri státuszukban is. Tudja, az úgy van, hogy önökkel ellentétben az igazságos találat megítélésére minket a tiszti becsület is kötelez, hangzott a válasz. Borsodi 1922 és 1938 között tanított a Magyar Atlétikai Klubban, mint fővívómester. A 16 év alatt a MAC kardvívói 12-szer nyerték meg az országos kardcsapatbajnokságot, 2-szer pedig a szintén általa vezetett Honvéd Tiszti Vívó Klub versenyzői. Borsodinak az volt a célja, akár a Honvéd Tiszti Vívó Klubban, akár a Magyar Atlétikai Klubban, hogy ezeket akár egymással is versenyeztetve a világ legjobb versenyvívóit hozza létre a borsodi rendszer segítségével, hogy őneki ez nem volt sem probléma, sem anomália. A versengésből mindenféleképpen a magyar kardstílus, a magyar kardvívóiskola került ki győztesen, ami az ő gyermeke volt, tehát ilyen szempontból a nemzet mindenféleképpen nyert ebből a nemes versengésből. És ha már a toldis időkről van szó, Borsodi az élete korai szakaszában ugye a Ludovikás tisztikart edzette. Aztán a Magyar Királyi Sportoktató Tanfolyamnak a tisztjeit és altisztjeit. De élete legeslegnehezebb feladatát 1932 és 36 között kellett végrehajtania, amikor nemhogy nem tiszteket, meg tisztjelölteket tanított, hanem a jutasi altisztképző iskolából kikerült altisztekből kellett a kardvívás professzorait csinálnia, és ha valami nagyon nagy nehézségbe ütközhetett, hogy az altiszti karból olyan vívómestereket, katonavívómestereket faragjon, akik aztán később a 40-es, 50-es, 60-as években olimpiai és világbajnokok tucatjait adták újra a magyar nemzetnek. Na ez volt az igazi kihívás, de Borsodi ezt az utolsó nagy akadályt is nagy sikerrel vette. Borsodi amellett, hogy a legprecízebb, pontosabb technikai végrehajtásokra törekedett, amellett
megfelelően adagolta a tanítványai részére azokat a kiegészítő gyakorlatcsoportokat, amik segítették az ő szakmai fejlődését, és eltolták, teljesen elirányították a taktikai irányba is, ha megvolt az a technikai repertoár, amire lehetett építeni. Hát ezért határozta ő meg az általa képzett vívómesterek számára, hogy nagyon magas elméleti és gyakorlati tudás szintet követelt meg az edzőitől. Borsodi egyik legkedvesebb tanítványa, Terszcsánszky Ödön 1928-ban olimpiai bajnok lett. A vagyontalan magyar katonatiszt azonban ahelyett, hogy a győzelme után azonnal hazasietett volna, elutazott Angliába Lord Rothermerehez, Magyarország egyetlen nyugati patrónusához. Ő volt az egyetlen államférfi, aki az angol parlamentben felemelte szavát a trianoni igazságtalansággal szemben. Ezt a gesztust Terszcsánszky úgy hálálta meg, hogy egyetlen vagyontárgyát, az olimpiai győzelmet kivívó kardját ajándékozta a lordnak. Hazatérve Terszcsánszky meglátogatta Borsodit, aki ennyit mondott neki: az ön tette méltó egy magyar honvéd tiszthez, és méltó a magyar kardvíváshoz. 1937-ben az egész vívó társadalom lázban égett, hiszen közeledett a párizsi vívó világbajnokság. Az 59 éves Borsodi László és tanítványai természetesen nagy elszántsággal készültek a megmérettetésre, erejét megfeszítve órákon át dolgozott vívóival, hogy elérje a tökéletes formaidőzésüket. A zsúfolásig megtelt Palais de Sports közönsége előtt ismét remekeltek a magyar vívók. Megnyerték a kard, csapatvilágbajnokságot és az egyéni világbajnokságot. A világbajnoki címért vívott küzdelemben mind a 6 vívónk bejutott a 9 vívóból álló döntőbe, és a végén az első 3 helyezést a magyar fiúk foglalták el. Ehhez hasonló nagy diadala a magyar kardnak utoljára az 1912-es stockholmi olimpián volt. Borsodi olyan iskolákat adott, és úgy építette föl, és úgy vezette rá a tanítványt a bonyolultabbnál bonyolult megoldásokra, hogy én is sok esetben szégyeltem magam, hogyha hibáztam, és nem tudtam végrehajtani, mert az azt jelenti, hogy kihagytam egy percet. Hogy milyen intenzitást követelt meg a mestertől, hogy ezt így tudja felépíteni. Most sokszor ránézek egy iskolára, és látom, hogy se az edzőnek nincs elképzelése, se a akkor a tanítványnak mi lehet? Nem volt olyan élversenyző, aki ne kért volna a Borsoditól iskolát. De miért is volt különleges és egyedülálló a borsodi rendszer? A rá jellemző katonai logikával az évtizedek alatt összegyűjtött támadó és védekező mozdulatok kombinációit egységes rendszerbe foglalta, ugyanakkor bőven merített a hagyományos magyar harcmodor szükség esetén kitérő, majd újra támadó szellemiségéből. Majd a tudást fokozatosan és szisztematikusan adta át tanítványainak, akik feltétel nélkül bíztak benne. Rendszerének kiemelkedő oktatásmódszertani értékét mi sem bizonyítja, mint hogy a rövid idő alatt kiválóan képzett katonavívó mesterek egész sorát nevelte ki. Ahogy Borsodi maga fogalmazott: én nem veszteseket, hanem győzteseket nevelek. Borsodi, aki egész életét a vívásoktatás módszertan fejlesztésére töltötte el, vagy szentelte legalábbis, hát csinált egy olyan rendszert, ami gyakorlatilag minden gyakorlatot tartalmaz, ami a kardvívásban létezik. Ő, mint edző, elvárásként határozta meg a fiatal vívómester nemzedék számára, hogy mi az, amit gyakorlatban és elméletben tudni kell, hogy felelősségteljesen tudjon oktatni egy olyan embert, aki most belép a vívóterembe, és valószínűleg, hogy ha én jól dolgozom, mint vívómester, akkor mint olimpiai bajnok fogja abba hagyni ezt a sportágat. A borsodi rendszerben a tökéletesség az volt, hogy a találatadás előkészítéssel együtt oktatta a mester. Ez azt jelenti, hogy hiába tudta az ellenfél, hogy én fejet fogok vágni, én nekem mégis meg kellett csinálnom azt, hogy fejbe vágom. És
Ez volt gyakorlatilag a magyar karvívás szellemiségének az alapja. Nem ösztönszerű cselekményekre épült az egész dolog, hanem tudatosan megtervezett felderítés eredményeként meghatározott stratégiai alapokon működött az egész. Egy olasz világlapban ez a hír jelent meg. Amióta a magyarok az új rendszerrel dolgoznak, nem tudunk ellenük eredményt elérni. Azelőtt is fölényben voltak velünk szemben, de fölényük mégsem volt olyan vitathatatlan, mint most, mert jelenleg a nyomukba sem léphetünk. Vívásuk meggyorsult, támadó szellemük megnövekedett, legázolnak bennünket. Borsodi a magyar vívásoktatás elméletét és gyakorlatát elválaszthatatlannak tartotta, és ami nagyon fontos, a hazaszereteten, a magyarságtudaton, elkötelezettségen kívül azt súlykolta tanítványaiba, hogy a győzni akarás mit sem ér, ha nincs meg az akaraterőnk a felkészüléshez. Számos anekdota szólt arról, mennyire ragaszkodott magyarságának és katonavívó mivoltjának kihangsúlyozásához, amelyet tanítványaitól is elvárt. A magyar címeres katonavívóinak pedig csak az első helyezést tartotta elfogadhatónak. A két háború közti időszakban meglehetősen feszült volt a viszony a katona és a civil vívók között, amely nem csak a versenyeken, hanem azon kívül is érezhető volt. Borsodi egyszer azt mondta egy tanítványának egy fontos verseny előtt: "Ön magyar katonavívó, elvárom, hogy minden lehetséges módon jelezze ezt a versenyen." "Nem, mester, a versenyen mindenkinek egyforma fehér plastronban kell vívnia", így a tanítvány. Borsodi sokat sejtetően válaszolt: "Keresse meg katonavívó mivoltjának kihangsúlyozását, százados úr." A verseny szünetében és a díját adón a tanítvány tüntetőleg magára terítette a katonaköpenyét, amelynek látványa megremegtette az ellenfelek szívét. A köpeny a vállon sokat mondó üzenetét hamarosan a többi katonavívó is átvette. A hazai vívósportot átható ellentétek a 30-as években odáig jutottak, hogy amíg jó néhány európai vívószövetség a modern magyar kardvívásért lelkendezett, a hazai civil vívók még a létét is tagadták, és ennek sokszor a sajtóban is hangot adtak. Azonban hiába volt minden próbálkozásuk, a borsodi rendszer világra szóló győzelmeinek hatására Európa számos országa kért és kapott magyar vívómestert. A magyar kardvívásnál nincs jobb a világon, de nem is lesz. Azt, amit a magyarok tudnak, sehol a világon nem tudják. Magyarországon vannak a legjobb mesterei a kardnak. A sors iróniája, hogy a 30-as években még azok az úgynevezett kisantant országok is kérvényezték a Honvédelmi Minisztériumtól a borsodi rendszer oktatását, amelyek a trianoni diktátummal hatalmas területeket nyertek el Magyarországtól. Borsodi László pedagógiai tevékenységének emberibb oldala a toldis évek alatt teljesedett ki, mozdulatait a katonai logikával, taktikával és stratégiával fűzte egybe, a végrehajtás során a tökéletes kivitelezésre fektetve a hangsúlyt. Ennek a felfogásnak köszönhető az a szállóige, miszerint, ahol a borsodi tanítványok megjelentek, ott az első helyezések kérdése legtöbbször már eleve eldőlt. Jól ment minden. Alig 3-4 hónapos vívóedzés után egy kiváló tőr- és kardvívó bajnokunk tréfásan megjegyezte: "Ez nem atlétika, ám elemér. Vívásban nem lehet 2-3 évi munkával már az élvonalba törni." Vívómesterem Borsodi László, akit én a valaha élt legkülönb vívómesternek tartok az egész világon, megjegyezte: "Én viszont biztosítalak, hogy már ezzel a 2-3 hónapos felkészüléssel is be tudsz kerülni a Magyar Párbajtőr Vívó Bajnokságának döntőjébe." Ott is voltam, és a második napon vereség nélkül első lettem párbajtőrvívásban. Ha valaki katonaként kezd egy pályafutását, és mondjuk ezzel párhuzamos egy vívómesteri pályafutás, akkor nyilván, hogy azok az elemek, amelyeket katonaként ő beépít a saját életébe,
Alapvetően nyilván a fegyelmezettség, az a rendszer szemlélet, ami egy katonában kialakul, azok a kis apró elemek, amelyeket katonaként a mindennapi életében kell használnia ahhoz, hogy ő vezetni tudjon, pedagógusként oktatni tudjon, azok szépen átdifundálnak a vívósportba és a vívás oktatásába. Nyilvánvaló, hogy ez az egyik eleme, de nagyon fontos eleme az, hogy egy rendszer tudott ő ebből felépíteni. Borsodi egykori mesterének mestere, a világhírű olasz Barbazetti szintén az új magyar kardiskola hatása alá került. A párizsi Le Auto cikkében így emlékeznek erről. Tréningjeinken megjelent Barbazetti mester, aki a magyar vívók egészen különleges technikája alapján fogja tanítani növendékeit. S a bécsújhelyi speciális kurzuson egykori mestere Richard Ferderber szintén elragadtatással nyilatkozott. Soha életemben ennél szebb vívást nem láttam. Nagyon tetszik ez az új vívó stílus, amit a magyarok kezdeményeznek, és az olaszok is kezdenek átvenni, és amelynek fő jellemvonása, hogy teljesen sallag nélküli, rövid, egyenes vágásokra, lerohanásokra épített vívás. Van ez olyan szép, mint a régi klasszikus olasz iskola, és ráadásul eredményesebb. Az első világháborúban a korabeli parancsnok leírja, hogy ő kiváló felderítő vállalkozásokat vezetett, amelynek volt eredménye, mert tudta, hogy mit szeretne elérni, tudta, hogy adatokat kell gyűjteni az ellenségről, visszatért, jelentést tett, rendkívül hasznos volt. Egy pici kis eleme, tehát a felderítés, az ellenség tevékenységének a felderítése, mit szeretne, és akkor most picit áttérve a vívásra, a szemben álló partner, a szemben álló vívónak mik a szándékai, kipuhatolni, abból következtetéseket levonni, és a saját taktikát úgy megváltoztatni. Ez például egy katonai, jellegzetesen katonai elem, ami nyilván a vívásban is hasznos. A nemzetközi versenyeken a külföldi bírókból álló zsűri rendszeresen éreztette a magyarok iránti ellenszenvét, így számos alkalommal nem adták meg a borsodi rendszerre jellemző lehelet finom találatokat. Borsodi is látta ezt, ezért azt tanácsolta Terszcsánszkinak. Úgy látom, százados úr, a nemzetközi zsűri vak. Meglátjuk, süket-e. Így utasította a tanítványát, hogy nagyobbakat vágjon az ellenfél kezére az iskolavívás során. Terszcsánszkinak nehezére esett a nagyobb vágásokra való átállás, de Borsodi közölte, az amszterdami pástokon nincs kegyelem. Óriási rendszere volt a borsodi metódusnak a hibajavítás. Ha hibát észlelt a végrehajtásban, azonnal megállt és lelassította a mozgás gyorsasági folyamatokat. Újra lépésről lépésre építette fel azt az akciót, pontosan meghatározza, mikor, hol lép be a kézláb, és kidolgozott egy nagyszerű dolgot a kézláb összhangjával kapcsolatosan. Borsodi László leghíresebb tanítványa, Piller György sokkal hangsúlyosabban szerette volna a versenyen érzékeltetni katonavívó mivoltját. Egyszer azt mondta a mesterének, a szünetekben és a díjátadón mindig katonaköpenyt viselek, de én a versenyen is szeretném jelezni, hogy katonavívó vagyok. Borsodi röviden így válaszolt. Tudja, főhadnagy úr, nem mindig a cipője teszi az ember, de néha viszont igen. Ettől a naptól kezdve Piller minden versenyén a tiszticúgos cipőjét vette fel. A tanítványai voltak a családja, a kollégái voltak a családja, a katonatársai voltak a családja. Ilyen formán én azt gondolom, hogy nem volt magányos. Minden zseni egy picit az, viszont amit a magyar nemzet számára ő, hogy úgy mondjam, összekalapált vasat, ugye napi 8-10-12 órába kalapálta a vasat, a kardokat, ugye, hogy ütötték össze a tanítványaival, az megismételhetetlen, soha nem létrehozható újra, és egy olyan nemzeti érték, amit minden nemzetnek meg kell becsülnie, és hát ugye azok az eredmények, amit az előbb elmondtam, azok igazolják azt, hogy ez az ember nem hiába dolgozott.
1936-ban helyezik nyugdíjba. Ahogy az iratokat tanulmányozza a kutató, látni, hogy az a fajta vezetői jó szándék az ő irányába, amit a akkori honvédségi vezetés ki tudott fejteni, azt megtették. Tehát őt úgy helyezték nyugdíjba, hogy mindent megkapott, amit annak idején meg lehetett kapni. Elismerték ezt a fajta tevékenységét. Nem sokat tölt el nyugállományokként, erről az időszakáról viszonylag keveset tudunk. De bármennyire is rajongtak Borsodiért barátai és tanítványai, egyikőjük sem sejthette, hogy a fővívómester sziklaszirád, acélos jelleme egy komoly érzelmi válságban lévő embert takar. Az egészségügyi problémákkal küzdő, amúgy is magányos vívómester korábban elveszítette édesanyját, így még inkább magára maradt. Végül 1939. január 25-én déli 12 órakor a főutcai lakásában maga ellen fordította a pisztolyát. Végzetes döntésének oka pedig örökre rejtve maradt. Az új magyar kardvívás legnagyobb zseniének temetésén dr. Vangel Gyula, a Magyar Atlétikai Klub elnökségi tagja a következő szavakkal búcsúztatta a legendás mestert. Hisszük, hogy amint a tél nyomában a tavasz következik, úgy a te elmúlásod nyomán is kivirulnak a sport dicsőséges virágai. A kard kihullott kezedből. Örökre búcsúzunk tőled, Laci bátyánk. Isten veled! És valóban így történt. Tanítványai mesterük halála után is világszerte utolérhetetlent alkottak a borsodi rendszer segítségével. A magyar sportban sem előtte, sem utána nem tudott senki ilyen teljesítményt felmutatni. Ha tanítványoknál problémával találkozom, akkor mindig a Szűcs Jánoson keresztül hozzám eljuttatott alapkérdés, hogy soha nem a tanítványt kell górcső alá venni, mindig a mesternek először saját magát kell, hogy mit hibáztam én az én munkámba, a tanítványom irányába, hogy ő elköveti ezt a hibát. Pedagógiai szemmel ez egy óriási nagy szakmai alázatot sugall. Még ez ilyen géniusz részéről is, mint ő maga. És nem véletlenül mondta a Szűcs János nekem, mikor olimpiai bajnok voltam, ugye mindenki a nyakamba volt, nézem, hol van az edzőm, az így ült ott az első sorban. Oda mentem, megköszöntem, hogy majsztról, köszönöm szépen, fölállt, gratulálok, és nagy baj nincs, majd lesz időnk megtanulni vívni. És ez így igaz, mert 6 év múlva nyertem világbajnokságon, és ott egész más Pézsa Tibor vívott, minőségileg egészen más. És ez ennek a szemléletnek, ennek a szakmai alázatra való nevelésnek, ennek köszönhet, és ez viszi előre a világot. 1935-ben talán a legtalálóbb megjegyzés Novákovics Béla, a Toldi Miklós Vívómesterképző Intézet parancsnokának a borsodi személylapjára vezetett 2 szava, talán az jellemzi legjobban. Azt írta Novákovics mindentől beszédesebben, hogy célját elérte. És én magam is hosszasan tűnődtem, miután befejeztem ezt a kötetet, hogy mire gondolhatott Novákovics Béla, a parancsnok, amikor azt írja, hogy célját elérte. Mi egy átlagember célja? Vagyon, siker, ismertség, hatalom? Borsodi vagyontalan magyarként kezdte a pályáját, és egy bérlakásba fejezte be özvegy édesanyjával, egy budai bérlakásban vagyont nem szerzett. Tehát biztos, hogy nem ez volt a célja. Előmenetel? Volt, hogy 9 vagy 10 évig ugyanabban a rangfokozatban várt, és soha nem próbálkozott, vagy soha nem lobbizott azért, hogy magasabb rangfokozatba és magasabb bérlistába kerüljön. Hatalom? Neki az igazi hatalma az a szellemiség volt, amit ő ennek a nemzetnek odadott. Az ő kincsei azok nem aranyban és nem ezüstben voltak mérhetők, hanem abban a szellemi lángelmében, amit ő egy tökéletesre csiszolt kardvívó rendszerben hozott létre. Borsodi Lászlónak egyetlen célja volt, hogy egy letaposott, darabokra vagdosott nemzetnek visszaadja a becsületét, az önmagába vetett hitét, és ő ezt a magyar kardiskolán keresztül tudta megtenni, a fegyelmezett, mindenre elszánt, szamuráj lelkületű katonavívóival. Ez Borsodi László. A
Az 1956-os Melbourne-i olimpia után az Egyesült Államokba emigrált Jekelfalusi Piller Györgyöt többször is faggatta egyik tanítványa az ő vívómesterét illetően. Ezt követően mindig hallgatás és könnyes távolba meredő szemek volt a válasz. Egy alkalommal csak kiszakadt belőle néhány szó. Borsodi László őrnagynak hívták. Ő volt a mesterem, a tanítóm. Atyám helyett atyám. És Piller arcán legördült egy könycsepp. A hideg januári időben elfojtott zokogás szorongatta a férfi torkokat, miközben dr. Tordai Lajos, a Magyar Atlétikai Klub elnökségi tagja az alábbiakat jelentette a ravatalon fekvő Borsodi László fővívómesternek. Kedves Laci bátyánk, tisztelettel jelentem, hogy a Magyar Atlétikai Klub vívószakosztálya teljes számban jelen van. Igazolatlanul nem hiányzik senki sem. A ceremónia után néhány nappal Somogyi altábornagy, a Honvéd Tiszti Vívóklub egyik vezetője magához kérette Szűcs Jánost, Borsodi egyik legkedvesebb tanítványát. Szűcs, arra kérem, hogy elhunyt mestere helyét vegye át a tiszti kardvívók élén. Szűcs nem válaszolt. Somogyi ekkor személyesebb, barátságosabb hangot ütött meg. János, neked kell folytatnod, amit Borsodi mester elkezdett. Megértettem, tábornok úr. Jövő héten elkezdem a munkát. Ahogy az első edzés ideje egyre közeledett, Szűcs János egyre jobban szorongott, de tudta, hogy helyt kell állnia. Mikor belépett a vívóterembe, a várakozó tisztek közül előlépett a rangidős, és egy kardot előre nyújtva így szólt. Laci bátyánk árván maradt kardja, téged illet. Szűcs János megfogta a kardot, és ennyit mondott. Folytatjuk őrnagy úr munkáját. Mindenkire számítok. Ahogy telt múlt az idő, a tiszti vívó csapat egyre jobban összeszokott, újra igazi csapattá kovácsolódott össze. Szűcs Jánosnak pedig határozottan az volt az érzése, hogy néha egy árny suhan át a vívótermen. Fekete vívóruhában, karddal a kezében, s meleg tekintettel kíséri mozdulatát.